Sziasztok, kedves expat boomerek! Most megint egy sztár vendéggel jelentkezem. Szerencsére egyedül, azt kell mondanom, hogy sokkal jobban élvezem ezeket a beszélgetéseket, amikor Saci apu nincs itt. Vagy Nekem te... hiányzol, Saci apu, én rég láttalak. Na, és akinek hiányzik, ő pedig Szentesi Réka, az én legkisebb ugrifüles leányom, aki perceken belül 20 éves lesz, bármire ez adásba Sajnos. kerül. Amire adásba kerül, addigra már ezen túl vagy. Jaj. Itt vagyunk Münchenben egyébként, kerestünk egy nyugis, békés kis helyet itt az erdőben, mellettünk egy játszótér, de reméljük, hogy senki nem jön most játszani, és akkor békésen, nyugiban tudunk itt beszélgetni. Én is Budapesten születtem, mint drága testvéreim, Anna és Daniel, és én 3 hónapos lehettem, amikor ilyesmi. Nagyon semmire nem emlékszem, az a lényeg, amikor leköltöztünk Kalocsára, ahol elkezdtem az óvodát, nem a bölcsit is, ott jártam bölcsibe is. Nem menjünk addig vissza, hogy ott tanultál meg járni, biciklizni. Szóval a bölcsit, az ovit és az általános iskolát, azt mind ott jártam ki, egészen 14-15 éves koromig. És már ott tanultál németet intenzíven? Igen, ott kezdtem el tanulni az általános iskolában németet. Igen. Amit többé-kevésbé szerettem. Anya miatt kötelező volt szeretni, kötelező volt. Igen, viszont utána szerintem 6-osan ugye elkezdtem angolt is tanulni mellette, privát tanárnál, és onnantól kezdve úgymond egyértelmű volt, hogy én sokkal jobban preferálom az angol nyelvet a némethez képest. Viszont amúgy voltak nagyon jó élményeim a némettel kapcsolatban, általános iskola alatt is, hiszen volt ugye, hogy mondják, ezt milyen nyelven, ugye? Nővéreddel is voltak ilyen problémák, hogy kicsit diákom, hát ez a csereprogramban részt vettem, aki Kirchenből jött, és én is voltam nála, meg ő is volt nálunk, és az nagyon jó élmény volt, szerintem ott és igazából éreztem. A mai napig tartjátok igen, a mai napig tartjuk a kapcsolatot, és ott éreztem először, hogy milyen hasznos is, hogy én beszélek németül, mert nyilván bármikor olyan szituációból voltam, te mindig ott voltál, hogy fordíts, vagy hogy bármit is csinálj, vagy hogyha rendelni kellett, vagy akármi. Visszafogom magam mindig, tudjátok, ismertek, igyekszem most már átadni a terepet a fiatalságnak, úgyhogy angolul mindenképpen. Na és akkor ugorjunk egyet, általános iskola, Kalocsa, német, angollal ismerkedés, és aztán jött egy újabb stáció az életedben. Hát utána ugye gimnáziumot kellett választanod, hogy hol szeretnél tovább tanulni, 14 évesen, és én mindenképpen el akartam költözni vagy Kalocsáról Szegedre, hogy valami újat is kipróbáljak. És tök jó, hogy mi is ezt gondoltuk pont. Igen. Nem egyedül kellett költöznöd. Látjátok, már akkor is ilyen kis önjáró volt a csaj, úgyhogy szeretett volna leszakadni a családtól. Talán részben szóval mondható az, hogy Anna is nagy szerepet játszott ebben a döntésben, és az is, hogy te is Szegedre szerettél volna költözni, talán. Kicsit összetalálkoztak a vágyaink, az álmaink, úgyhogy... És Szegeden, akkor abba a gimibe, ahova Anna, a Deák Ferenc gimnáziumban, egy tök jó nyelvi suli, de ezt már ugye említettük, jártál, csak te nem angolra, hanem német. Német szakra jártam, ami azt jelentette, hogy én egy nagy osztályban voltam, és a fele azok már haladó németesek voltak, szóval ez azt jelentette, hogy volt korábbi tudásuk a német nyelvben, és én is ide tartoztam, és a többi része az osztálynak, ők meg akkor kezdtek ismerkedni a némettel, szóval ők előtte angol tanultak. Ebben az iskolában kötelező angolul tanulni, szóval amellett, hogy én intenzíven tanultam a németet a gimiben, amellett szerintem nagyon intenzívnek mondható az angol is, annak ellenére, hogy azt mondják, hogy nem az van a fókuszban, hanem nyilván a német nyelv, de nekem nagyon jó tanáraim voltak szerencsére gimi alatt, ami sokat segített abban, hogy még jobban úgymond biztonságosabbnak érezzem az angol nyelvi tudásomat. Jó, hát ez igazából már akkor leraktad ugye a középfokút, 16 évesen, úgyhogy az volt a cél, hogy mész majd ezekkel a nyelvekkel tovább, és ebből a 2 nyelvből emelt érettségiztél is. Igen. De még mielőtt, ha félbeszakítatlak, igazából látjátok, azért nem mindenkit szakítok félbe, csak Joe-t nagyon szívesen. Szóval azt már meséltem a kedves nézőinknek, hogy mi azért egy elég nehéz döntés előtt álltunk,
10. Igen, környékén, igen. amikor elkezdtünk veled együtt agyalgatni esténként, hogy moccanunk egyet külföldre, ugye moccanunk, Igen. tehát hogy egy kicsit belevágunk valami kalandba, hogyha újra kiszabadulunk, de aztán végül is másként hozta az élet, meg a te döntésed is, Igen, meg a igen. közösen megbeszélt döntésünk, ezt mindig hangsúlyozom, és mondd el, aki nem hiszi, hogy nem hátrahagytunk, hanem jött ugye a választás, Igen, hogy mi legyen, igen. jöjj, gyere el velünk 11-től, vagy merre tovább. Igen, hát mindenképpen nehéz döntésnek mondható, hiszen nem túl gyakori, hogy emberek a 11-től külön élnek a családjuktól, viszont én gimi alatt egyáltalán nem éreztem azt, hogy én a német nyelvet, hát ugye ez a gimi közepén volt, és akkoriban kicsit esik az eső, nem Egyébként tudom, esik az eső, de végre valami kis fölüdülés nem Igen. zavar. Majd ahogy lefolyik a fejünk, akkor majd megállítjuk a Igen, kamerát. És én a gimi közepén egyáltalán nem voltam olyan jóban, úgymond idézőjelesen a német nyelvvel, nem éreztem magamat olyan sikeresnek, mint az angolban, hiszen nagyvárosban egyáltalán nem volt a németnek nagy szerepe, hanem ugye mindenki angolul beszél, angolul kezdi el. Hát az tény, hogy a ti generációtoknak az angol Főleg azért, mert Kalocsán sokkal meghatározóbb. jobban én azt vettem észre, Ja, hogy hogy Kalocsán a német? igen. Igen. Valószínű azért, mert csomó sváb falu is van Kalocsa körül, szóval szerintem ez is egy nagy szerepet játszik. Igen, nagy fókusz volt a Igen, német igen. nyelvoktatáson, pláne a ti iskolátokban, Igen. ahol tényleg magas színvonalon Szóval oktatták már akkor. ezért egyáltalán nem voltam így kibékülve a tudásommal, és ezért ez volt úgymond az egyik legnagyobb érv az ellen, hogy én kiköltözzek, hiszen legfőképp ugye nyilvánvalóan németül tanultam volna a gimiben, és inkább úgy voltam vele, hogy úgymond a könnyebb utat is választom ezzel. Igaz, hogy egyedül éltem, volt egy lakótársam, szóval úgy igazán sose voltam egyedül. Meg azért sokat jöttél-mentél, mobil igen, voltál, igen. utólag is hálás köszönet az osztályfőnökének, Agós tanárnőnek, aki egy tünemény volt, és olyan rugalmas, hogy Rékait szabadon bóklázhatott Igen, 11.-12-ben igen. is minden hónapban kb. Megfordult Münchenben nálunk, hogy Igen. aklimatizálódjon a jövőre. A jövőre, igen. Szóval ezért döntöttem úgy, hogy inkább befejezem itt a gimit, hiszen úgyis már csak 2 éven volt belőle, és akkoriban elég éretnek éreztem magamat ahhoz, hogy én erre készen álljak, hogy én most 17 évesen egyedül éljek, de szerencsére mindig voltak lakótársaim, akiket nagyon szerettem, szóval így... Ott volt a nagypapád Ott is, volt a nagypapám is, és meg a családodban azért csomószor jártam éltek még ott, Budapestre, többi családtagot látogatni, vagy barátokat, szóval mindig el voltam foglalva. meg anyapajtás és- is hazajött. Igen, igen. Szóval... Nagy pakokkal, így minden hónapban igazából kis karácsony Igen, volt, igen. meg Mikulás, úgyhogy... Igen, de amúgy tényleg nagyon sokat találkoztunk, én is csomót voltam Münchenben, amit mindig nagyon élveztem, hogy egy kis kikapcsolódás így a suli közben mindig nagyon jól esett, és nagyon is segített abban, hogy én a német nyelvet és magad Németországot így megszeressem, azáltal, hogy ennyit jártam ki hozzátok, meg Annához. Ez így igaz, igen. Szóval én nagyon szerettem szépen kijárni, lassan de... beleszoktál, igen. belekóstoltál Igen, itt a igen. németországi életbe. Tehát akkor sokat járogattál ki hozzánk, Igen. és aztán közben pedig megérkezett az érettségi időszaka, meg ugye a felvételi is. De jó is volt. Aztán jöttek újabb nagy döntések, hogy merre van az arra. Igen. Hát én nagyon sokáig nem voltam tisztában azzal, hogy... De szerintem ezzel sokan vannak így, vagy hát remélem, mármint nem Biztosan. mindegy. De hát nem nagyon tudtam, hogy én pontosan mit szeretnék. Viszont nagyon megszerettem Németországot, meg így Bajorországot miattatok. És miattatok is. Az Oktoberfest, meg a Perec. Igen. A Perec. A Perec. És ezért gondoltam, hogy most így kicsit jobb lenne, ha hozzád is közelebb laknék, és itt kint tanulni. Én mindenképpen külföldön szerettem volna tanulni, szóval ez biztos volt. Csak nem tudtam pontosan, hogy merre, hiszen akkor, ilyenkor már Anna Hollandiában tanult Hágában. Szóval az is egy nagy kérdés volt, hogy én most akkor Hollandiát választom, vagy Németországot, hiszen ez a kettő között vaciláltam, máshogy annyira nem is fogott meg, vagy úgy nem is gondolkodtam el rajta. És a Hollandia téged miért? Téged is miért most már? Is miért? Én nagyon sokáig gondolkodtam Hollandián, és sokáig, hát őszintén
Ki akartam volna, legfőképp azért nem választottam amúgy Hollandiát, mert mindenképpen valami újat szerettem volna kipróbálni, és utoljára drága édesapánk tanult Németországban, azon kívül én nem tudom, hogy más esetleg, ilyen közeli. Németországban? Igen. Nem, én nem tanultam Németországban. Igen, vagy nem tanultál, apa tanult egy ideig. És erre így gondolod, hogy ez az új, hogy Németországot próbált ki? És nem Hollandiát? Vagy érted? Hát igen, hogy úgy gondoltam, hogy mivel Annának már van valamennyi tapasztalata Hollandiában, és hogy úgymond az ő országa, nyilván nem az ő országa, de... Hát nem. Anna, ezt innen üzenjük, hogy nem. De hogy ne az Anna országában, és a Réka országában, ami már anyaországa volt részben. Hanem úgy gondoltam, jó, hogy Németország. hogy Németország, hogy egy teljesen más dolgot is kipróbáljak, úgymond, hiszen amúgy egy nagyon... picit gondolkoztál Ausztrián, ha jól emlékszem, ilyen Salzburgban igen, kikacsingatások voltak, mert Salzburg is egy gyönyörű város, igen. Bécs talán valahogy úgy kiesett. Hát igazából úgy néztem meg az opcióimat, hogy ahol angolul tudnék tanulni. És mit? És gazdaságot szerettem volna mindenképp tanulni, meg azt is fogok. Szóval... Még ne spoilerezzünk. Igen. Szóval én nyilván azért is volt Németország, hogy hozzád közelebb legyek, meg úgymond több szempontból nyilván az egy plusz pozitívum, hogy én beszélek németül most már. És akkor Németországba kinézted magadnak jó pár egyetemet, de az első helyen volt a Nürnbergi Egyetem. Igen, viszont sajnos az nem jött össze egyéb okok miatt. És kicsit benéztük. Igen, kicsit benéztük, de őszintén most már annyira nem bánom. Igen, mert jött egy gap year. Öletbe hult egy gap year, amit eredetileg, ha jól emlékszem, annyira te nem szerettél volna. Nem, ugye azt a nézők tudják, hogy a nővéred határozottan érettségi után azt mondta, hogy na akkor most egy év szünet, és kicsit lazulok, mielőtt elmegyek egyetemre, te pedig mondtad, hogy nem kifejezetten szeretnél gap yeart, és hát erre neked meg lett egy gap yeared, és aztán ide költöztél Münchenbe tavaly nyáron. Nem tartózkodtam amúgy annyira a gap year gondolatától, hiszen láttam, hogy Annának milyen jó volt, és tényleg nagyon sok élménnyel gazdagodott, meg tényleg csak pozitívan beszélt úgymond róla. Viszont én úgy éreztem, hogy teljesen benne vagyok most abban a körforgásban, hogy úgymond tanuljak, meg nem tudom, úgy voltam vele, hogy most nincs megállás, és hogy akkor most már letudom az iskoláimat. Egyébként is a családunkban nem jellemző, ugye bátyád is, meg igen. a szüleid is egyből mentek gimi után egyetemre, meg a nagyszüleid is, szóval ez a gap year, ez no. Baráti körben sem, amúgy szerintem Magyarországon én is azt általánosságban, hogy nem annyira, most már szerintem egyre jobban, viszont előtte meg egyáltalán nem jellemző, nem tehát jellemző. egyenes út vezet a tovább és tovább tanuláshoz. Igen. Na és akkor München, egy év München, aminek lassan már a végéhez közeledünk, igen. De most már így visszatekintve az egyik legszuperebb éved volt, ugye? Nem, amúgy őszintén én nagyon élveztem ezt a gap year-t. Én egyáltalán nem bántam meg, szerintem úgymond kellett is ez nekem sok szempontból, hiszen mindjárt megtámadnak itt a vadállatok, a bajor vadállatok minket. Hiszen ezáltal úgymond még jobban meg tudtam úgy előre megtapasztalni, hogy milyen is, amikor az ember külföldre költözik, hiszen előtte nyilván sokat jártam ki hozzátok, de egyáltalán nem ugyanaz az tapasztalat, hogy valaki ténylegesen kint él. Nyilván az is nagyon megkönnyítette nekem a kiköltözést, hogy én hozzátok költöztem, szóval nem így a semmibe, senki ismerőssel, egy olyan helyre, amit nem is ismerek. Mindenképpen. Igen, szóval ez teljesen egy pozitívum volt, szerintem így könnyebb is kiköltözni nyilvánvalóan. Ilyen könnyített pályás kiköltözés, mondhatni. Anyuka, kicsit elvágtuk a köldögzsinat, vagy kinyúlt, aztán utána újra szorosabbra fűződött, úgyhogy de jó is volt szerintem a 2 év egyedül lakás, élés után itt Szegeden. Élveztem. És mi mindent csináltál ebben az egy évben? Tehát igen. Először is megismerkedtél a nyelvvel, ami az elején, annak ellenére, hogy ilyen középszintű nyelvtudással érkeztél ki, papírod is volt róla, hogy középfokon beszélsz, azért egy picikét sokkoló volt, ugye? Azért... Kicsit, hangyányit sokkoló volt. Hát nyilvánvalóan én tanultam ugye 12 évig németül, de hát az egyáltalán összesen hasonlítható szerintem az, amit vagy
sok szempontból nekem tudom, hogy másoknak hogyan. Ami az élő, ami a real nyelvhasználat. Hogy milyen is ténylegesen németekkel beszélni. Szerencsére nyilván sokan beszélnek itt angolul, szóval ha megakadtam, akkor mindig volt egy támaszom. Ja, hát kivéve mondjuk az idősebb korosztály. Kivéve az idősebb korosztály, meg igen. Azért itt időnként így megspékelik egy kis bajorral, ugye? Igen, amit még egyikünknek sem sikerült azért úgy igazán elsajátítani, mert nem is nagyon tervezem, értegetem. Nem is fogjuk szerintem se ez így nem. Ez annyira egyedi. De igen, és akkor én elkezdtem egy német kurzust, hogy még jobban belássam magam a német nyelvbe ez a sok év után. Viszont amúgy azt mindenképpen ajánlom mindenkinek, mert ez egy nagyon jó lehetőség arra, hogy új embereket ismerj meg, akik ugyanabban a cipőben járnak, úgymond, mint te. Hiszen voltak idősebbek is, akik már régóbb óta laknak itt, viszont ők úgymond ilyen konyha nyelven beszélnek, ha lehet így nevezni, hogy ők maguktól tanultak meg, ami szintén szerintem de tényleg nagyon sokszínű társasággal járt el a nem tudom hány nemzetből, nagyon sok nemzetiség volt, de nagyon jó volt, hogy mindenkivel csak németül beszéltünk, még ha intenzív is volt, de tényleg mindenki úgymond ugyanazon a szinten volt, de mindenki más háttérrel jött, és tényleg így sokkal jobb volt, hogy mindenkinek megvoltak a nehézségei német nyelvvel, de így az óra végén mindenki sokkal jobban érezte magát, hogy azért ma is tanult valamit. Azzal kapcsolatban aztán elkezdtem dolgozni egy boltban, ami szintén feladta a leckét időnként. Hát ott megint egy más szintű nyelvtudás, nem az a klasszik német, ugye? Igen. Nem az a Hochdeutsch, de azért addigra már nagyon magabiztos voltál azért németből. Meg az is nagyon sokat segített, hiszen ott még intenzívebben beszéltem németül, hiszen ott meg nem is beszélt senki angolul, úgymond. Szóval meg nyilván hát német volt a munkanyelve, szóval miért is beszélnénk angolul, de ott is amúgy mindenki nagyon aranyos volt és megértő, és tényleg amúgy ott is sok jó tapasztalattal gazdagodtam, de ott tényleg ott volt, amikor így hazaértem, és így azt hittem, hogy úgymond kifolyik az agyam, mert tényleg annyira hát intenzív volt a német. Meg hát mi ugye otthon is németül beszélünk folyamatosan, úgyhogy, vagy hát többnyire, mi egymással persze Rikával azért nem németül beszélünk, csak időnként, ha megfeledkezünk magyarul, és Oké, akkor megvolt a német suli, utána le is tettél egy nemzetközi felsőfokú nyelvvizsgát, ők szuper, az angolodat is fölhoztad egy kicsit még, és abból is letetted a nyelvvizsgát, mert ez ugye a továbbtanuláshoz is kellett, hogy spoilerezzek egy kicsit, és közben pedig barátaid is lettek Németországban, akik milyen nemzetiségűek? Akik meg franciák. Kizárólag csak franciák, valahogy nem, egy olasz is volt, ugye? Igen, egy olasz barátom is volt. Valamilyen módon úgymond csak francia ismerőseim lettek. Akikkel csak angolul beszéltem, szóval így hirtelen egy nyelvből Magyarországról mentem egyből 3 nyelvre, hiszen veled ugye magyarul, otthon németül, és aztán barátaimmal kifejezetten csak angolul beszéltünk, hiszen franciául nem tudok. Igen, már ideje lenne elkezdeni. De most már tényleg ideje elkezdenem franciául tanulni. De szóval tény, hogy kis nemzetközi kavalkád lett, és ezután az ember azért ugye elfárad estére, én magamon is azért érzem, amikor egy ilyen könnyű. Nem könnyű. Na, és akkor eltelik lassan ez az egy év, de közben meg kellett ugye hozni a döntést, hogy hogyan tovább, akkor újra Nürnberg, ismétlés, vagy München, vagy nem tudom, Kopenhága, ha nem, aztán kaptál te is egy Gellert, hogy... Hát az is közre játszott, hogy ilyenkor már nem tudom, hanyadjára, szerintem negyedjére voltam Annánál, és így minél többet voltam ott, annál komfortosabban éreztem magamat is. Hollandiában meg egy barátnőmet, akit itt ismertem meg, ő is Hollandiában tanult, szóval leginkább ez játszott közre abban, hogy végül én is Hollandiát választottam tovább tanulásnak, kifejezetten Maastrichtot, mert ott van úgymond a legjobb program, amit itt találtam, ami így engem érdekel. És meg ott vagy a csücsökbe, 2 perc Németország, 2 perc Belgium, 2 perc Luxemburg, úgyhogy... Igen, én mindenképpen pozitívum szerintem, hogy közel van Németországhoz, hiszen ezáltal úgymond valószínűleg sokkal hasznosabb lesz a német nyelv az életemben. Szerintem Hollandiában alapból hasznos, ha tudsz valamennyire németül, így munka szempontjából, de nyilván az angol ott a főnyelv, és tényleg nagyon megtetszett, nagyon sok pozitívat hallottam róla, meg úgy voltam vele, hogy ez a 3 év
én nagyon szeretem Németországot, tényleg én mindig is nagyon jó volt. Most is itt lakni, meg ide látogatni, meg akármi, de most úgy voltam ez vele, az hogy... itthon vagy az otthon, ugye? Igen. Ez a kérdés, hogy hol Igen, van az igen. itthon otthon, tehát már Németország is München is egy picit otthon neked. Igen, mindenképp, viszont úgy éreztem, hogy ez a 3 év után most bennem van az, hogy valami újat is kipróbálnék. Lehetett volna az, hogy Németországon belül, de úgy gondoltam, hogy inkább most az angol nyelvre szeretnék fókuszálni, és... Meg nagyon nemzetközi ez az egyetem, tehát amiket azért így olvastál, hát egész Hollandia egy kicsit azért, mondom én, nagy egyetemista ugye, hogy olyan nemzetközében, amit legalábbis Anna tudósításaiból hallunk. Igen, és föl is vettek a Maastrichti Egyetemre, úgyhogy most nem soká már kezdődik ilyen gólyahét és egyebek, úgyhogy szóval szuper. Hartelijk welcome Réka, és ugye az első próbatételt, vagy a próbát át is ugrottad, vagy hogy mondjam ezt szépen magyarul, szerencsére. Mert ugye lakást is kellett keresni, hogy ne a hidak alatt aludjál, vagy állandóan bejárosnak kell legyél mondjuk 800 kilométerről Münchenből, és akkor most elmesélhetjük a sikersztorit, mert sikerrel zárult végül is ez a történet. Ja. De hát nyilvánvalóan, mint a legtöbb nyugat-európai országban, főleg Hollandiában nagyon nagy a lakhatási probléma, ezáltal nagyon sokaknak, legfőképp tanulóknak meggyűlik azzal a baja, hogy találjon egy szállást magának, amit én is átéltem, és ezt a próbatételt, ahogy te mondtad. Elnézést. Erről majd lehet, hogy mivel annyi lakáskeresős sztorink van, ezt már érintettük az előző epizódokban, ha láttátok, ha nem, akkor nézzétek meg, de egészen ugye az egyetemisták, hogy hogyan keresnek szobát, ugyanúgy ez a másik lányomra is érvényes, de akár még az otthoni helyzetet is elemezhetjük, de nekem is, ahogy meséltem itt Münchenben, azért ez egy elég komoly feladat, és komoly fejtörést okoz, és nagyon sok hibába bele lehet futni, úgyhogy szkemmerekben, meg mindenféle ilyen csaló hirdetésekben, úgyhogy erre érdemes odafigyelni. Iratkozzatok fel a csatornánkra, és akár kommenteljétek is, és kérdezzetek, és Réka esetleg tud majd hasznos tippeket adni ezzel kapcsolatban, mert azért hát szerintem egy jó pár hónapja bogarászod ezeket a hirdetéseket, de végre megvan. Úgyhogy lefoglalva, és augusztusban már, amikor körülbelül lemegy ez az adás, addigra már Maastrichti idéglenes lakos leszel. Ja, na, úgyhogy hát szuper, én szeretem ezeket a sztorikat, nem csak azért, mert az én gyerekeim beszélgetnek, most már 2 a 3-ból, de nem soká érkezik bátyuskátok, Dániel is, úgyhogy szerintem... De legfőképp, mert mi vagyunk a gyerekei. De legfőképpen, igen. Jó, veletek beszélgetek a legszívesebben, de lehet, hogy más inspiráló történeteket is elő tudok még valahogy, jó, nem akarok megsérteni, Réka. A lényeg az, hogy szerintem majd még beszélgethetünk esetleg egy jó pár hónap vagy egy év múlva, hogy elmeséld nekünk a Maastrichti sztoriaidat. Úgy érzem, hogy elmondott mindent, kisasszony. Szeretnél még valamit hozzáfűzni? Nem, nagyon örülök, hogy itt lehet. Jó, na, szóval sok sikert kívánunk neked, tényleg mindenhez, a nézőkkel együtt, úgyhogy nagyon jó kis történet volt, hogy már ennyi évesen azért itt is éltél, ott is éltél, és mész tovább a következő országba, úgyhogy igen. Reméljük, hogy neked is lesznek mindenféle ilyen Erasmusos és egyéb élményeid, sok-sok jó kis ismerettséged, kapcsolatod, úgyhogy várunk benneteket a következő epizódokkal majd, és akkor még egyszer csak annyit, hogy iratkozzatok föl, kövessetek bennünket, kövessétek Rékát is. Sziasztok! Hello!